こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow. Ha már üldöztük a illegál drift nyomait itt Japán városain belül, illetve hát mondhatni város már, hogy Yokohama, Tokió, Kawasaki, stb. Itt beleakadtunk a Daikokun több olyan autóba is, akikkel tudtam beszélgetni arról, hogy valóban most hogy áll ez az illegál drift, ki nyomja, mi nyomja, mivel nyomja, miért azzal nyomják. És találkoztam sajnos most nincsenek itt, mert mondták, hogy majd el kell valamikor menniük, de két halál normális sráccal, nálam szerintem fiatalabbak, tehát 20 alatt vannak. Ez egy friss vétel, viszont volt már driftautója a csávónak, tehát ezt nem ő építette. SR20-as motor, már cserélt turbóval, Gredi turbóval, 350 lóerőt azt lenyom, igazából hidrós kézi, ő ezzel pályán és nagyjából hát ilyen 70-30%-ban pályán és hegyi driften használja, és olyan nagyon jó pajtia, aki viszont ezt az autót, még egyszer mondom, fiatalabb mint 20 év, ránézése is, meg megkérdezés alapján is, saját maga építette. Ez nagyjából ilyen 280 és 300 ló körül van, ugyanúgy SR20-as motor, és ezek a kicsit ilyen szebb állapotú driftautók, tehát ezek még nincsenek ropira törve, azért, mert az egyik új, a másikra pedig valószínűleg vigyáz a tulajja, ha már ő építette, meg fiatal, tehát nyilván nem milliárdos családból jön. És elmondták, hogy mi is a helyzet most így az illegál drifttel, hogy miért nem nyomják városba, hol nyomják városba. Az a helyzet, hogy iszonyatosan rászálltak a rendőrök egyébként a városi illegál driftre, ugyanis konkrétan megbilincselnek és lecsuknak érte már, ilyen szinteken megy, és ők már ebből nem is nagyon kívánnak részt venni, tehát ők már bele sem folynak, de majd át fogunk menni egy másik úriemberhez, aki viszont arról mesélt, hogy ő miért szállt ki belőle. Tehát ők is orientálódnak már át a pályára, egy-két hegyi kis tógéjjel összefűzve. Úgyhogy élvezik az életet, kijönnek, spankodnak, kedd este van, leülnek, beszélgetnek, iszogatnak, tök jó a vibe-ja. Úgyhogy nézzük meg, hogy milyen driftautókat tartogat még ez a parkoló, ugyanis a szöges ellentéte lesz annak, amit most itt látunk. Egyébként nem lehet, hogy azzal, hogy mi is belefutottunk abba a rendőri intézkedésbe, meg fölvették minden adatunkat, hogy ez is már gyakorlatilag ennek a következménye, hogy, ja, ott sem történt semmi, hanem csak azért, de ellenőriznek. Igen, hangos volt lehet a motor, miért forgatjuk, mit csinál? Igen. Tehát, hogy simán lehet, hogy ez is van benne, illetve a kettő út között elmondom, hogy feltűnt nekünk egyébként, hogy itt kint nagyon Nissan kultusz van. Tehát a megbízható autók azok Toyoták, a kényelmes autók azok Toyoták, a luxusautókból is Toyota Lexus az, ami megy, de ami a rugós autó, az csak Nissant láttunk igazából, meg ezekből a kis pici kis driftautókból is inkább Nissanokat látunk, és most ez a két csávó igazából elmondta, hogy azért, mert olcsó. Tehát a Silvia alkatrészt vagy megvenni? Megvenni is olcsóbb a Nissant, kivéve pár modellt, könnyebb összeépíteni, itt egyébként át kéne csapatnunk a sorok között. Az jó lesz. Valahogy, vagy kerülünk egyet, úgyis addig van mondandóm. Tehát, hogy olcsóbb megvenni, kisebb pénzből össze lehet rakni, és nem kell akkora erő ahhoz, hogy ugyanúgy füzögessék vele, mert hogy könnyebb az autó. Itt át tudunk vágni. Nekem arra irányult a kérdésem, hogy miért Silvia és miért nem Chaser? Aha. És ha már Chaser, Viktor mögött pont van egy olyan, ami valószínűleg elég... Hát ez friss lehet, nem? Elég friss a a kipufogót még ki tudták egyenesíteni, vagy felraktak egy másikat? Vagy felraktak egy másikat, de hát ezt kapta. Na, így van. Ebbe beleharapott a Velociraptor. Igen, ez nyomta biztos, hogy a Doridorit. Ez egy Chaser, tehát ez JZX 100 Chaser izzig-vérig, mert ugye nagyon sokan összekeverik ezt a nagy tepsit a Mark 2-vel, és azt is lett chaserezik, de ez a Chaser. Miért jó egy ekkora tepsivel driftelni? Azért kérlek szépen, mert nagyon jó dobálni. És jó mutat az oldalán, akkor látnyom. Hát lehet, hogy azért is, de jó érzés ekkora súlyt bedobni a kanyarba.
igazából ez volt az egyik válasz. A másik válasz pedig az volt, hogy olyan kategóriában, ami már erős, tehát hogy 400, 500 ló, stb., amit lehet húzogatni, Toyotát választanak, mert annak jobb a motorja. Ilyen szempontból nagyobb benne a potenciál 1JZ, 2JZ, stb., mint mondjuk egy SR vagy egy CA szériás kis Silvia motorba. Úgyhogy aki nem akarja szétcseszni az erős, jó potenciáljú Skyline-okat mondjuk, vagy 4 ajtós Skyline-okat, RB25-tel, stb., az választja a Chaser-t és a Mark 2 platformot, mert relatív olcsó, tehát majd mindjárt mondjuk a fekete autózott mellette, azt 1,2 millió ilyenért vásárolta az úriember, mert azt mondták neki, hogy ezzel majd jó lesz driftelni és jó lesz vezetni, ezt be is igazolta. Teljesen gyári, futómű módosítás van rajta, Beszarok. még hidrós kézi sincs, de dobálja, tehát hogy ennyi. Úgyhogy aki kicsit nagyobb powert akar, meg nagyobb potenciált, az Chaser platformot megy, mert egyébként mondjuk egy Skyline-t, vagy egy S15-öt, az sajnálnak driftre. Azt nem rugott szét. Igen, úgyhogy itt az alsó polcos autók, az a régebbi Silvia és a Mark 2 Chaser platform. És ugye meg is érkeztünk itt az úriemberhez, akivel nagyon kicsit tudtam angolul beszélni, de neki, mert azért láttam ezen is az autó más színű lökhárító, hogy biztos, hogy nyomta a kis csúszkálást, hogy most mi a helyzet. És találtunk egy 10-es kulcsot. Csak az íze véget. Igen. Szóval megkérdeztem tőle, hogy mi a helyzet most itt az illegál dolgokkal. Hi! És azt mondta, hogy alátámasztotta azt, hogy nagyon-nagyon megszigorították a rendőrök ezt a sztorit, és ő főként utcán használja, de a hegyekbe tógézik. Tehát azokon az utakon, amivel mi alig fértünk el a Serenával, ő ezzel keresztbe. Jó, hát ahhoz biztos van keze is. Biztos, hogy van hozzá keze. Meséltél valami olyat kamerán kívül, hogy ő menekült? Igen. Ő akkor szállt ki, mert mondta, hogy városban ez most már annyira nem izé, mondta, hogy volt itt a Daikoku mögött, volt az Oivarfon, ahol mi is voltunk, meg annyi spoton, ő nyomta aktívan, van drift csapata is, akik már átavanzsáltak a versenypályára, de hogy ő nyomta aktívan városba is, és volt egyszer egy nagyon egyszerűs menekülése, amihol majdnem elkapták, és ugye annak az lett volna a vége, hogy bilincs börtön, hogy ott, hogy azt mondta, hogy ezt már nem, és elment a hegyekbe, meg elment pályára, és pályán eseményeket szerveznek a drift csapatával, tehát mutatott is eseményt, hogy most lesz valamikor novemberben egy ilyen szervezett drift, úgyhogy megtért. Nem akarok párhuzamot vonni a magyar új szabályozás és az itteni változások között, de kénytelen vagyok, hiszen láthatóan ennek a hazájában, ahol millió film van, látod azért, itt sem fog ez örökké tartani. Nem, egyáltalán nem. Annyi különbséggel, hogy itt kicsit könnyebb pályán csinálni, mert igen, minden prefektúrában van legalább egy olyan pálya, ahol ezt lehet nyomni, otthon meg sehova nem engednek be, és ahova beengednek, most már azt is kicsit megnehezítették a jogszabályi dolgokat, és nagyon nehéz drift eseményeket szervezni, meg úgy bármilyen eseményt legyen a slalom, vagy gyorsulás, vagy ilyenek. A spotkeresgélést még folytatjuk, mert ki fogunk itt menni a parkolón túl, mert ugye meséltem nektek korábban is, hogy parkoló, rendőrség, illegál spot, egy-egy utcára egymástól. Ott fogjuk ezt az adást befejezni, úgyhogy onnan folytatjuk. Igen, ahogy a Scooby-Dooba is mondták, keressünk nyomokat. Ez hülye. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Az utolsó éjszakánk van, vagy esténk, és nem állhattuk meg azt, hogy ne kezdjünk el keresgélni illegál drift helyeket. Ugye most már van itt elég sok kapcsolatunk, meg a neten is marha sok film van fönt, igen, akár YouTube, akár TikTok, akár bármilyen helyen, hogy hol és milyen módon driftelnek illegálisban a srácok, sőt, Daikokun találkoztunk olyan autókkal korábban is, korábbi estéken, amin tisztán látszott, hogy driftelnek vele illegálon, mert még a sisakok is benne voltak. Csak az a probléma, hogy ugye mi, akik csak a videókat látják, hogy a videókból nem lesznek okosabbak, tehát sajnos ide ki kell jönni Japánba, hogy egyáltalán megkérdezz azokat az embereket, hogy mégis hol. Mert azért azt valljuk be, hogy
hát itt sem nézik jó szemmel az utcai driftet. Milyen meglepő módon. Milyen meglepő, tehát azért ez itt is a közúti veszélyeztetésnek a kategóriába esik. Ugyanúgy akár csak otthon. Tehát, hogy azért ezt nem szokták reklámozni, hogy ki, hol és mikor driftel. Nyilván, aki helyi, az felismeri a környezetet, tudja, hogy ezek hol vannak, de azok se nagyon kürtölik világgá, hogy most itt hol és mikor van drift. Ugyanakkor, tehát azért mi is megtaláltuk az infót, meg megtaláltuk már előtte is, mert az egyik hely, ahol megyünk, az konkrétan a Google Maps-ből látszik a guminyom. Igen. Tehát, hogy azt nem értem, hogy a rendőrök nem akarják leállítani, vagy csak mindig elkésve érkeznek? Vagy annyi hely van a városban, és állandóan változtatgatják a srácok, hogy kicsit nehezebb legyen őket utolérni? Annyi hely van. Annyi hely van a városban, most mi ebből párat fogunk tudni megnézni, mert sajnos nem tudtunk egy egész dossziét összegyűjteni GPS koordinátákkal, hogy ki, hol és miért szokott driftelni, illetve olyan spotokra is kaptunk fülest, amik városon kívül már a hegyekben helyezkednek el, azokat most nyilván nem fogjuk tudni megtekinteni, sajnos vissza kell jönnünk megint hozzá. Jaj, de kellemetlen. Nagyon sajnálom. Azt mondd meg te, mint aki ezt a sportágat űzi is, hogy az mennyivel izgalmasabb, hogy a városban szabálytalankodhatsz. Látjuk azt, hogy itt azért a japánoknál ez, amellett, hogy nagyon rendes az ország, meg nagyon tisztelettudó, meg nagyon szabálykövető, azért most már egy a 2 hét alatt találkoztunk arcokkal, akik meg nem feltétlenül csak ezt képviselik, hanem szeretik a határokat azért tágítani. Igen. Lásd Bosozoku, lásd a Lamborghini-s csapat, meg még sorolhatnám, szóval azért volt itt egy jó pár olyan csapat, akik azért nem feltétlenül szabálykövetésről híresek. Így van. De aki ezt űzöd, mit látsz ebben, hogy ez mitől izgalmasabb a városban csapatni neki egy kikötő egyik utcáján? Hát az a helyzet, hogy ugye a japánok egy kicsit úgy állnak hozzá az élethez, hogy szerintem könnyebben elfogadják a sorsukat, mint mondjuk átlag európai emberek, tehát aki beleszületik X családba otthon, az nyilván teljesen normális, hogy fogja magát és elindul a saját útján megvalósítani a saját álmait. Itt ez egy kicsit máshogy van, itt valahogy olyan, mintha ilyen elfogadóbban állnának ehhez az egészhez. Úgy vannak vele, hogy ezt dobta a gép, ide vették föl, hálásak érte, és megpróbálják megtalálni benne önmagukat. Viszont amikor ez nem sikerül, mert hogy azért régen, amikor mondjuk apáról fiára öröklődött egy ács vagy egy kertész mesterség, abban valóban nagyobb eséllyel találta meg önmagát a delikvens, de most egy gyári munkába vagy egy irodai könyvelő melóba már én teljesen meg tudom érteni, hogy annyira nem. Szabad ne feled, ez amit repül fölöttünk? Ez nem. Elég lassan. Muszáj föl? Ja, csak ránk ne essen. Igen. Milyen kis rohadt lassan repül. Na jó van, mert hogy itt van reptér, az egyik reptér is. Érdekes Szóval jelenség. bocsánat, hogy megakasztottalak. Semmi probléma. Szóval teljesen meg tudom érteni, hogy egy könyvelő vagy egy bármilyen aktakukac melóba valaki nem tudja megtalálni önmagát, és ott jön az, hogy az életem unalmas, hát akkor megkeresem máshol önmagamat. És nyilván, mivel a japán kultúrának elég mélyen, vagy a japán kultúrában elég mélyen gyökerezik, egyébként itt már vannak nyomok, elég mélyen gyökerezik a drift, illetve az, hogy folyamatosan próbáljanak jobbak és jobbak lenni önmaguknál a driftben is. Emiatt sokan sodródnak ebbe az irányba, hiszen ez a kultúráik része, ugyanúgy, ahogy mondjuk egy bármilyen más kultúrában, mit tudom én, a biciklizés. Itt egy kicsit ez egy extrémebb dolog, illetve azért a driftbe nagyon-nagyon nehéz arra a szintre eljutni, sőt nem is tudom, hogy egyáltalán bárki, aki driftel azon a szinten van, hogy azt tudja mondani magáról, hogy én tökéletesen tudok driftelni minden körülmény között, kész, kimaxoltam ezt a skillt. Ez a driftbe szerintem sose jön el. Mindig és mindig lehet valaki pontosabb, jobb. Persze, vannak nagyon ügyes emberek, lehetsz iszonyat penge, lehetsz nagyon-nagyon kis hiba százalékkal nagyon-nagyon ügyes, de meg kell nézni egy versenykörülményt, egy formula driftet is, hogy azért ott is időről időre a legprofibb emberek is hibáznak. Becsúszik egy kis fal, becsúszik egy kis koc, tehát a driftbe mindig van lehetőség a továbbfejlődésre, és borzasztó jó érzést ad, hogyha összejön. Már hogyha tudod magadról, hogy le fogod tudni fűzni azt a kanyart, akkor is
mint egy barom úgy vigyorogsz, hogyha mégis sikerül. Mert mielőtt elindítod a driftet, nem tudod, hogy fogsz kijönni, mert akközben bármi történhet abban a pár pillanatban, amikor éppen füzögeted. És amikor az utcán füzögetik ezeket, egyébként mehetsz előre, mert innen szoktak, innen szoktak indítani, ugye ott fordulnak vissza, már ott láttuk a fékezgetésnek a nyomait, és ezekbe, vagy abba, vagy a hátsó nagyívbe szokták ugye bedobni. Aha. Tehát, hogy a driftbe mindig megvan ez a folyamatos jobb akarok lenni magamnál, stb. És igen, itt azért már vannak. Itt már tényleg vannak nyomok, igen. De ez a kamionáradat, ez nagyon kemény. Azért csinálják egyébként hajnali 2 körül, mert addigra leőrülnek igen. a kamionok. Mert ugye lássuk be, hogy az egyik kikötő egyik részén vagyunk. Így van. De itt azért már vannak. Itt tele van már nyommal, igen, ez igaz. Igen. Úgyhogy, és itt a balos is. Igen, itt alattunk. Bemehetünk egyébként aztán. Ilyen, csak itt alattunk volt annyi nyom, mint az állat. Ja. Oda majd ki tudtak szállni. Igen. Majd ide fogunk bevágni úgyis videókat, hogy pont ebbe az évbe dobják be. Más élményt ad az, amikor mondjuk városba driftelsz, meg nyilván amikor lefűzöl egy ilyen hegyi utat, más szöget tudsz menni, más tempót tudsz menni egy hegyi szerpentinen, meg mást egy városba. És ezt majd a videókon is fogjátok látni, hogy itt azért nagy tempóval jönnek, jól rámandzsiznak, jól oda teszik a falra, igazából van bukóterük is, tehát nem kell félni attól, hogy mondjuk 140-nél kicsit elmérik magukat és átesnek a korláton, az szakadék, hanem kicsit lehúzzák az oldalát, legrosszabb esetben átesnek a szembesávba. Nagy kaland. Nyilván hajnali 2-kor nem jön senki szembe. De azért mondjuk egy hegyen ezt nem nagyon tudod megcsinálni, mert szűk kanyar követi a következő szűk kanyart, és hát az mást élményt ad. Úgyhogy itt szokták mind a kettőt keverni, valaki városban nyomja, valaki ugye a hegyekbe, de az alapkiváltó ok, hogy ezt miért csinálják, az azért, mert egyébként unalmas az életük. És ez az adrenalin. Ugyan az, ami mondjuk egy bosszozókunál, hogy nem tudtak magukkal mit kezdeni, valamit csinálni kellett, itt ez az. Az nincs benne egy kicsit, hogy ez csak azért is borsot törjünk a rendszer meg a rendőr orra alá, mert láttam 1000 olyan filmet, hogy úgy szivatják a rendőrt, hogy csak egy U alakot mennek, és a rendőr szerencsétlen valami kejkárral próbálja követni őket. Szerintem az csak hozzáad az izgalomhoz. Szerintem az csak hozzáad az izgalomhoz, hogy nem azért csinálják, mert ők szivatni akarják a rendőrt, hanem mert rohadt izgalmas, hogy közben üldözi őket a rendőr. Mert egyébként azért is nem tud ezt túl sokáig tartani, mert előbb-utóbb azért rájuk persze, a rendőr. Persze, és akkor átmennek egy másik spotra. Meg akkorák ezek a városok, ezt most nyilván videón nagyon nehéz lesz átadni, de óriási az úthálózat. Ja, hát még nem ugye lehet tűnni 7 perc alatt, hogy kettőt pislogsz, lefordulsz 2-3 utcasarkot, úgy eltűnsz a rendőr óráról, soha büdös életben nem fog megtalálni. Igen, még nem értünk be Tokióba, és Oklahomában mentünk 35 km, de még csak Kawasaki város szélén vagyunk. Igen. Tehát úgyhogy nagyon durva. Nagyon-nagyon durva méretek vannak. Igazából most is, amit kört lejöttünk, ez is egy folyamatosan fűzhető kör. Így jönnek, ha jól tudom. Úgyhogy konkrétan ezt szokták nyomni. Amint látjátok, nagyon-nagyon széles az út, tehát tényleg akkorákat lehet mandzsizni, és olyan tempóval, hogy itt ilyen 140, 150, 160-nal simán. És ami ugye még a japánokat kicsit megkülönbözteti úgy bárki mástól, mert azért ezekben a videókban, amiket feltöltenek, nagyon kevésszer látszik az, hogy valakinek nem adja ki. És ez azért van, mert itt általában addig, ameddig ez valakinek nem megy, addig nem jön ki? Addig nem mutatkozik. Tehát elbújva egy kis lyukba gyakorolgatja, ameddig nem lesz olyan tudása, hogy ezt meg tudja csinálni. Aha. És ez nem csak a driftre igaz a japánoknál, hanem úgy nagyon sok másik szakágra is az élet számos területén, hogy nem reklámoznak valamit, ameddig ők azt nem érzik úgy, hogy tudják. És először a skillt építik hozzá, majd utána már mehet a Annó Keiichi is így építette föl a A86-tal a hegyet. Úgyhogy ezt a mentalitást Keiichi nagyon jól át tudta adni az utókornak, mert ezt a mai napig így csinálják, és igenis meg lehet nézni, hogy milyen autókkal nyomják ezt, milyen állapotban vannak. Azért ez már nagyon más kategória, mint amiket kint látunk, itt már belenyúlnak a motorba is, húzogatják a jézéket, húzogatják az RB-ket, tehát valószínűleg anyagilag is egy kicsit más társadalomba esnek azok, akiket majd a videókon fogtok látni,
mert egyáltalán nem ez a szokványos Japánban, hogy minden oldalról hozzányúlgatnak ezekhez az autókhoz. Ha meg összetörik, akkor megcsinálják. Tehát, hogyha 10 év alatt valaki 30-szor karambolózik, akkor a 11. évben a 31. karambol után is vigyorogva fog kiszállni a kocsiból, mert az az egy pillanat, amikor sikeresen lefűzi a kanyart, az számára mindent meg fog érni. És ő arra emlékszik. És ő arra emlékszik, arra, hogy hajnali 2-kor még az üvegszálat reszelgette a garázsba, az pont le fogja szarni. És egyébként ilyen szempontból nagyon-nagyon kedvesen működik az emberi agy. Tovább állunk, és elmegyünk Daikoku mellé, mert az meg a legfelháborítóbb a sztoriban, hogy a Google Maps-en is látszik. Egy Google Maps-en, és hogy a parkoló, rendőrség, illegál drift spot, ezek így egymás mellett, igen. Ki megnézzük azt. Itt azért ez egy jóval eldugott. Így legalább igen. Ja, most tényleg, egyébként eléggé... Ha nincsenek itt a kamionok, egy senki nincs, igen. Senki nincs, igen. Nagyon vicces, már is átállunk. Így van. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Felejtik el az öreg Paulót, azt tudti? Pauló, szerintem nem felejtettek el. Tényleg nem felejtettek el. Ha? Látta a lufikat? Figyelem! Mehet. Ahogy Grandmaster Pete mondta, racsingóját testvér, nyomd az illegált. Ja, én csak a Mérés című ízét nyomtam. Az. Abban benne volt egy ilyen szóösszetétel, hogy racsingóját testvér, nyomd az illegált, mondanám csak nem itt. Ja. Igen, a kedvenc helyünk, ami egyébként bevágja ide a Viktor, hogy tényleg a jelenlegi Google térképen látszanak a nyomok, jól megoldotta a rendőrség, egyébként szerintem tényleg jól megoldották. Kinek a nézőpontjából? Na jó, hát igen, hát ti drifterek bebuktátok, mert nem lehet ide jönni. Még egy-két nyom van. De ezt már megbeszéltük, én tartózkodom az összes ilyen magatartástól. Hát ja. Nehogy itt engem belekeverjenek bármibe. A kedvenc, és elméletileg az egyik legjobb spot, amiről tudunk bevágni nyilván csúszkálós filmeket, sőt, egy lengyel brigádnak megnéztem a filmjét, akik fél éve voltak itt, akkor ezek még élesbe látták. Igen. Úgyhogy igen, ki van írva, hogy no dori-dori, mert rendőr, nem ez van kiírva. Általános forgalomnak nem lehet behajtani, úgyhogy ennyi, kész. Ez egyébként nem tudom hány éve mehetett ez a spot, de hasonló reakcióidő volt, mint a Bosszozoku ellen, hogy 50 évet vártak azzal, hogy jogszabálymódosítással véget vessenek ennek a dolognak. Ez is, tehát valószínűleg 10 éven keresztül működött így ebben a formában, a 11-ben meg így... Valamit most már kéne csinálni, igen. Mert egyébként a világ egyre több filmet föltöltött arról, hogy a rendőrséggel szembe csinálják. Tehát lehet, hogy ebben az a legkellemetlenebb, hogy itt van a rendőrség. Tehát... Na mindegy, ez van. Ez van. A sztorit szerintem egyébként azért jól elmondtad, meg jól elmondtuk, igen. Látjuk, hogy mi a szituáció. Igen. De egyébként is nehéz ezeket megfogni, hogy hol és mikor driftelnek, mert ez elmondások alapján nem úgy van, hogy most akkor itt előre összeszervezik a csapatokat, hogy a hajnali 2-kor ezen az utcasarkon majd elindulunk, hanem ez ilyen, megyek driftelni. Igen. Tehát körülbelül így szokott kinézni. Úgyhogy meg ezek WhatsApp csoportok, meg Facebook csoportok, hogy ma este hol találkozunk, srácok, ennyi. Igen, de hogy így, én most kimegyek ide, jöttök? Igen, nem. Nem ilyen előre megszervezett dolog. Ja. Úgyhogy, na mindegy, ez van, szerintem így is fantasztikus adást zártunk meg. Abszolút, meg egyébként megint egy tök izgalmas témát dolgoztunk föl, úgyhogy ma is köszönöm, hogy itt voltál, Soma. Viktor majd idén Viktor hova megy? Hát ő elment Viktor, ilyen gyere, itt nyomokat vagyunk. venni. Szia Viktor! Halló. Visszajössz még, vagy ne vigyünk haza? Jó. Üdv nektek is ott a Viktor mögött egyel. Jövő héten is lesz garázs, abban az esetben, hogyha a kisfiú visszaül a kocsiba. Addig is tartsatok majd velünk jövő héten, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok. Somát is kövessétek, Somi, köszönöm szépen a mai napot is. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.